Sziasztok! Üdv újra itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és ez itt egy 58-as Continental. Continental, mint Lincoln típus, az 1940-es években jelent meg először. A háború után a Lincoln nem is tervezett újabb modelleket bemutatni, viszont a típus rajongói annyira rajongtak érte, hogy rengeteg levelet kaptak, hogy mikor érkezik a következő változat. A Ford meg akarta lovagolni ezt a sikert, ezért bemutatta az önálló Continental divíziót, ami már magánál a Lincolnnál is egy elitebb kategóriát képzett. Sajnos ez egy veszteséges projekt volt, ezért 56-ban és csak 57-ben létezett, mint önálló márka, utána ismét Lincoln típussá vált. A helyzetet tovább nehezítette, hogy a Mark II-es Continentalokon a Lincoln nagyjából $1000 bukott, ami az árának a 10%-a volt, ráadásul a későbbi modellek már szinte egyeztek a velük párhuzamosan gyártott Lincolnokkal, ami a presztízs csökkenéséhez vezetett. Abból is megfigyelhetjük, hogy ez egy Continental, hogy Lincoln jelölés nem találunk rajta, ráadásul az emblémát, amit ma is a Lincolnokhoz kötünk, ezeken a modelleken jelent meg elsőként. Maga az autó utastere is a kibontakozó jetkorszak ideáljaihoz illeszkedett. Mivel egy felső kategóriás luxusautóról beszélünk, ezért talán nem is meglepő, hogy rengeteg extrát kapott. Közéjük tartozik például a szervókormány, a kétsebességes automataváltó, a sávkereső rádió, de még ide sorolhatjuk például az elektromosan állítható üléspadot, az ablakokat, illetve a kabrió tetőn mögött található hátsó szélvédőt, aminek szintén állítható az ablaka. Ezeket akkoriban Breezeway Window néven népszerűsítették. Erőforrás tekintetében ez a konkrét példány egy 375 lovas, 7049 köbcentis V8-ast kapott. Állítólagos újkori csúcssebessége 200 km/h volt. Az 1950-es évek folyamán az amerikai gyártók évente dolgozták át autóik formaterveit. Ehhez még külön hozzátársul, hogy az autókat igyekezték úgy megtervezni, hogy valamilyen rakétára, űrjárműre vagy légijárműre hasonlítsanak. Ez ezen a Lincolnon is megfigyelhető. Például itt van már magában az ütköző, ami egy rakétát utánoz, illetve a lámpatest, ami belülről felfelé, kifelé ível. Ennek lényegében az volt a célja, hogy az autónak egy alacsonyabb, szélesebb megjelenést kölcsönözzön. Ahogy például a Cadillacen is, ezen is találunk Dagmar ütközőket, viszont ami még külön fontos, hogy ez a Lincoln embléma ezeken a Continentalokon jelent meg elsőként, ugye abban az időszakban, amikor a Continental önálló divízióként szerepelt a Ford palettáján. A későbbi 1960 után gyártott Lincolnok már ezt a Continental emblémát örökölték. Ami még külön érdekesség, hogy a sárvédőnek az ívét csak 1958-ban gyártották ilyenre, az 59-eseké már lapos, az 1960-asokon pedig már nincs is jelen az autón. Annak ellenére, hogy az 1950-es évek folyamán az amerikai gyártók igyekeztek modellévente mindig egyre nagyobb, látványosabb uszonyokkal előállni, a Ford márkái nem akartak ebben részt venni. A Fordok, Mercuryk, Edselek, Continentalok és Lincolnok uszonyai sokkal visszafogottabbak voltak, mint például a kortárs Imperialoké vagy Cadillackeké. Ami még külön érdekesség, hogy a hátsó lámpái rakétahajtóműveket ábrázolnak, illetve a tanksapkát a hátsó embléma mögé rejtették el.
Hát nekem ez egy homokfutóból indult az egész. Vettem egy leamortizált homokfutót, amit szépen elkezdtem megcsinálgatni, és hála jó Istennek nagyon jó pénzért elbírtam adni. Na most amennyi én eladtam, néztem ilyen idősebb autókat, egy Volkswagen bogarat sikerült megvenni belőle, amelyet úgy szintén szépen felújítgattam, és megint jó pénzért elbírtam adni. És mindig amennyi eladtam, így visszaforgattam, így jutottam el az amerikai autókhoz. Lett egy Ford Fairlane, amelyet Litvániából tudtam hazahozni. Elég jó kezdési alap volt, aztán azt is sikerült felújítani, azon is túladtam. Interneten találtam ezt a Lincolnt Németországba. Elmentem, megnéztem, és brutális méretével, és hogy kabrió, meg hogy a Bud Spencer Terence Hill filmben is ez volt, tehát a nyomás utána engem annyira megfogott, hogy ezt megvettem, és ezt is megcsináltam. Voltak vele nehézségek, tehát nem járt szépen a motor, egy-két henger nem ment, tehát beállításokat kellett rajta végezni, valamint a fékeket átnézni, tehát munkahengerek be voltak ragadva, tehát volt vele munka, ezt megcsináltam, utána sikerült leoltéztatni, szívem szerint megcsinálnám, de sokan azt mondják, hogy ne nyúljak hozzá. Ez az 58-as Lincoln, ez teljesen eredeti állapotban van, mint a fényezés is, valamint a bőrbelső. Sajnos már a fényezésen látni ezt a 63 évet egy-két helyen, tehát vannak leverődések, ugye a krómozás is, tehát nincs újra krómozva, ez is teljesen gyári. Na most ezen is látni ugye az időt, ezt a platinát. Szívem szerint megcsinálnám, tehát felújítanám, de mondják, hogy ne tegyem. A legjobban, ami tetszik az egészben, hogy mikor mész az úton vele, és mindenki oda néz, és mosolyt csal az arcára, mindenkinek, legyen az fiatal, legyen az idős, integetnek, dudálnak, motorosok is, brutális ezzel a 6 méter hosszával, és 2,5 tonnával, tehát nagyon nagy megjelenése van ennek az autónak, és engem ez nagyon megfogott, tehát nagyon tetszik, meg mindenkinek. Családdal el szoktunk menni, beülünk, jó idő van, hétvége, lenyitjuk a tetőt, nekiülünk, kitűzünk egy célt, Tisza például, lemegyünk, kocsikázunk egyet, megállunk itt-ott, teljesen jó, teljesen nagy élményeket nyújt. Aztán találkozókon szoktam részt venni vele. 3 évvel ezelőtt Komáromba, rengetegen vannak, nagyon szép, nagyon gyönyörű autók voltak. Több ezer autó volt ott. De egyetlen egy darab volt ebből. Szerintem mindenki a szívébe zárta ezt az autót. Tetszett nagyon sok mindenkinek. Megtartom, nem szeretnék megválni tőle egyelőre. Esküvőkre hívnak engem, tehát több alkalommal esküvőkre, forgatásra, fényképezkedésre, tehát használatban van ez az autó. Tehát nem arra tartom, hogy bent áll a garázsba, azt nézegetem. Ez jóformán majdnem egész nyáron, hétvégente ez mindig megy ez az autó. Nekem van egy 58-as Oldsmobilom, Super 88-as, amiben Golden Rocket J2-es motor van, 6100 köbcentis és tripover, tehát 3 karburátoros. A különbség a kettő között az, hogy hiába ebben nagyobb a motor, meg a lóerő nagyobb, de abban mérgesebb a motor, tehát az olyan egyből ugrik, egyből megy. Ez is elég jó szedi a lábát, de az Olds az olyan mérgesebb a motor. Készülünk vele külföldre is menni, a horvát tengerpartra nagyon szívesen lemennék vele, úgyhogy ez terve is van véve, szerintem jövőre, 22-ben tudja, hogy le fogok menni a tengerpartra. Szinte azt mondják, hogy erre már nem is rendszámtábla kell, hanem irányítószám. Mindenki ledöbben, megnézi, mi ez. Ez nagyon tetszik, óriási. Megálltunk a piros lámpánál, és egyszer kiugrottak a kocsiból, és körbe fényképeztek, hogy azt mondja, hihetetlen, hihetetlen. Ledöbbentek, hogy mekkora autó ez. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!